Jó napot kívánok, most varázsolni fogunk, és elvarázsolok valakit, és visszavarázsolom önöknek. Itt van elsősorban Danyi Imre, és elvarázsoljuk őt. Csiribá, csiribú. 1, 2, 3. És nincs itt mi. Eltűnt. Hölgyeim és uraim, ez nagy csoda. De most visszavarázsoljuk. 1, 2, 3. És íme, hoppá, tévedés történt, itt egy tehely jött elő. Kérem, mutatkozzon be. Danyi Rita vagyok. Ez nem jó, vissza kell varázsolni mindent. Úgyhogy vissza. 1, 2, 3. És íme visszagyőzte a kutya, nem baj. Sikerült. Köszönjük szépen, viszontlátásra.